A Tolna vármegyei önkormányzat választásán önállóan listát állító jelölő szervezeteknek Tolna vármegyében a népesség 0,5%-ának megfelelő 756 ajánlást kellett összegyűjtenie. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség Keresztény Demokrata Néppárt, ők közös listát állítottak, a Változást Akarók Nemzedéke Közéleti Egyesület, a Mi Hazánk Mozgalom, az LMP Magyarország Zöld Pártja, a Magyar Szocialista Párt, a Demokratikus Koalíció és a Momentum Mozgalom. Ezek a jelölő szervezetek gyűjtötték össze a megfelelő ajánlásokat. A választópolgárok tehát ezekkel a listákkal fognak találkozni a szavazólapon június 9-én. A mandátum kiosztásnak van egy bizonyos technikája, ugye, de az alapvető szabály az, hogy a listákra leadott szavazatok alapján kerülnek majd kiosztásra a mandátumok, tehát nyilván az a lista, ami a legtöbb szavazatot kapja, a legtöbb mandátumot is fogja elnyerni. Egyébként a vármegyei közgyűlésbe 15 tagot tudnak majd választani a választópolgárok, és ez nyilván az szerint osztódik, hogy melyik lista milyen számú szavazatot kap. A vármegyei közgyűlés néhány speciális szabályban eltér az önkormányzatokra vonatkozó szabályoktól. A legfőbb különbség talán az, hogy a vármegyei önkormányzat munkásságában rendkívül kiemelkedő szerepet kap a területfejlesztés, és ugye annak egyrészt a politika kialakítása, másrészt pedig a területfejlesztési feladatok ellátása, amiben természetesen együttműködik a helyi önkormányzatokkal is, illetve azokkal a képviselőtestületekkel is. Fontos még tudni, hogy júniusban területi nemzetiségi önkormányzatok összetételéről is döntenek a szavazók. Tolna vármegyében roma és német nemzetiségi választásokat rendeznek.